Üdvözlök itt mindenkit a mai videóban. Máma ki fogjuk próbálni a Fortnite-nak az idézőjeles új seasonét. Szépen megváltoztak a dolgok itt egész végig. Legjobb tudomásom szerint itt lesz valami új NPC. Igen, mi ez a tévé? Jó, akkor majd azt is kipróbáljuk. Látom, ugrik ide. Nem is kevés ember. Akkor nézzük. Akkor ki vagy te? Mephisto. Jó, úgy látszik, hogy az első kuncsaftot így lelőttük. Ó, ez mi akar lenni? Ezt így el lehet dobálni? Igen. És ez így mit csinál, vagy van valami értelme, hogy én ezt eldobtam? Azon kívül, hogy milyen kis cukik. Hoppá! Igen. Az komoly. Golden Stake shotia volt? Mert azt tudom, hogy visszajött. Hogy megy már? Úgy látszik, nem csak nekem kell a gyerek. Viszont én meg kifogytam. Úgyhogy szerezni kéne valahonnan egy jó dolgot. Mert ez így nem haladhat jó aug. Tökéletes erre a célra. Tört és halt. Pedig volt shotja. Akkor lehet, hogy bot volt. Sőt, biztos, hogy ez volt. Tökéletes landolás, ezt felveszem. Jó, akkor mostantól tudjuk, hogy ez a biciklizős kisgyerek éppen mit is tud. Megyünk a lövések felé. 30, körbe lövöm, de ügyes vagyok. 60. És megölte a másik ember. Ez megdeglett. Igen. Ó, level up. Amúgy nagy valószínűséggel botokkal dob össze. Mert hogy így biztos, hogy nem játszik senki. Mármint aki élő ember, persze. Felhélelem magamat, aztán keresek még egy fájtot, vagy egy új NPC-t. És akkor jelentkezek. Na, végül nem találtam új NPC-t, vagy még nem mentem olyan távolra az eredeti helyünktől, de már találtam egy Witch Broom-t. Akkor ezek szerint ezt is visszahozták. Ez az item meg valami fűnyíró. Az fűnyíró. Végül is ezzel lehet nyírni. Ez más mondjuk, hogy már megint béna vagyok, de végül is akkor ez ilyen... Mi ez? Maradjunk annyiba, hogy fűnyíró. Ilyet lehet vele csinálni. Aha! Ez valami... És nem is sebes keveset. Meg úgy viszi, mint valami mániákus, úgyhogy csak jó lehet. Szintén jelentkezem, hogyha találok valami jót. Mert most már eskü zavarnak itt az emberek.
És halt. Nézzük meg nála, hogy mi van. Ó, még fall damage-et sem kapsz. Na, mondjuk ezt sejtettem volna. Akkor csak fel kell witchbroom-olnom. Hát végül is erre is jó. Most oda jelöltem, megnézzük, hogy ott mi lehet. Mert térképet már láttam. És akkor az majd megmutatja nekem, hogy mik vannak. Hol. Most tudom, hogy ott van egy új NPC. Mármint ennyire lehet új. Meg ez átneveződött. Freaky Files-ra. Bocsánat a kiejtésért. Ez a szép fehér ház. Mit rejteget magában? Mik ezek a hangok? Ez te mi vagy? Hoppá, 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 hoppá! Mennyi HP-ja van ennek? Végül is? Vége van. Igen. Jó. Szerintem ezt a főnyírót ezt nerfelni kék. Mert különben nem fog működni a játék. Mert ezért ez kicsit OP. Hát biztos. Nem tudom, hogy az mi akart lenni. Fel tud menni? Ezzel nem tud felmenni. Viszont itt a szűkében fel tud. Ó, ez itt. Akkor be van hozva egy új NPC, Mephisto. Meg be van hozva az ólókezű Edward, nem tudom, hogy ki mennyire nézte azt a filmet. Hát úgy látszik, ezt nem lehet kivédeni pajzsal. Viszont engem ezt sem lehet ennyivel kivédeni. Úgy látszik, hogy only főnyíró. Brum brum. Megyünk, megrohamozzuk őket. Kimentek a körből, úgyhogy ennek valami nagyon nagy baja lehet. Jó van, ez így. Na, ez volt a legjobb kombó, mert nem, ugyebár várhatunk 20 másodpercet, ez tényleg csak annyira jó, hogy elmenekülj el, amúgy többre meg nem. De viszont ez a főnyíró, ez mindenre jó. És csak mondom, hogy karakter ügyében ide kint van egy ilyen ollókezű Edward, erről beszéltem. Ahogy látjátok, ilyen witchbroomot ad meg ezt a patchet. Mephisto, ja, meg Mephistónál lehet úgy, hogy mondjuk nem szólóztok, hanem squadoztok. És 99 életcsíkért? Ja, életcsík. Legyen jó így. Annyiért ad nekünk egy teljes squad felbútolást. Na, ez már alakult. Megyünk fel, mert kell nekünk ez a cucc. Viszont még ezt is lehet counterölni, basszus. Akkor mégsem olyan OP. Honnan? Hogyan?
felettem. De nem vagy biztonságban. Gyere ide! Brum! Beröffentettük ezzel a motort. Nem! De akkor is! Add már ide nekem, amit kell! Nem csinálja azt, amit akarok. Jó, van, többen vannak, úgyhogy lehet, hogy megyek. Szóval lent lévőt ezt elintézem már. Ouch! Én nem kaptam ekkora sebzést. Wait volt egy medkit. És akkor van overshield, meg medkit. Jó. Levináljuk. Szépen lassan megyünk és vinelünk. Kis mozgás is észrevehető. Location hided. De nem működik. Most már működik. Hehehehe. The best shot you've ever seen. Ezt kell elhozni. Régen Amerika kapitány pajzs volt, most meg ez itt. Hoppá, Darth Vader, ennyi vagy? Ennyi vagy, nem menekülsz. Ez a legjobb shoti. Passzus. Mindegy. Nem baj. Ezt nyom le. És akkor mehetünk. Optimistaként létezünk, úgyhogy 12-es bombát már raktunk. És ellök. Megkekeljük a vonatot? Ahogy látom, nem lehet ezzel tovább menni. Na, hekkelődjél. Éppen hogy ki vissza körből. Ja. Innen le kell szállni az gyorsan. Ó, de jó. Valahol itt repkednek. Na basszus. Az komoly volt, War Machine Arsenal. Köszönöm, hogy itt voltatok. Én Pixel voltam. Sziasztok!